Sziasztok! Hát most a barátnőm kérésére be kell celluxoznom az arcon. Az elsőt már fel is ragasztottam. Jöjjön a második. Itt lóg a cellux, amit mindjárt le is rágok, mert itt a második is. Most jöjjön a harmadik. Itt van a harmadik, és így 3-3-nál elhelyezkedik, és most már az egész arcomat megcsinálom. Itt is vagyok, minden celluxoztam, remélem lehet valamit érteni, mert a szám is le van ragasztva a celluxra. Hát ennyire volna ez a cellux arcragasztós videó. Remélem tetszett, ha tetszett, lájkoljátok. Sziasztok!